Nem akarod pusztél? Ez külön van rajta? A másik meg a üdítős, akkor az visszaszállni. Finoman nagyon. Nem húsítkér. Oké. Csak üres. Meg a hasából is. Igen, ezt kéne. Ezeket így kéne, ezt így kéne, nem? Zombi. Puncsosat szeretik. Ezt így kéne, nem? Hogy? Anya, megehetem ezt. Így van egy szeret, nem? Hadd oda neki. Hadd egy ezt. Persze, persze. Tessék itt a hűra. Hasa finom málnás. Málnásod? Málnásod vagy cikised? Itt szemettem, mert ilyen jó, málnás? Meghagyhatódva, mondtad. Nekem ez nem